Sok szeretettel köszöntünk mindenkit a Földrajzos Klub és a Magyar Földrajzi Társaság ma esti előadásán. Sajnos az eredeti előadóink betegség miatt nem tudtak ma eljönni, de annál nagyobb örömmel mutatom be nektek mai előadónkat. Fogadjátok sok szeretettel Korbély Barnabást, aki egykori ELTÉs hallgató, geográfus, és jelenleg a Bakony-Balaton Geopark csoport vezetője. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy eljöttél, és át is adom szót. Köszönöm szépen, pontosabban, ugye, ahogy hallható volt eredetileg, nem én lettem volna az előző, Ancsin Gergely munkatársa, ugyancsak itt végzett geográfus, egykori geográfus hallgatóról van szó, aki jelenleg munkatársam lett volna, de sajnos lebetegedett, én pedig azért örömmel fogadtam el ezt a hirtelen felkérést, hiszen tényleg mindig szívesen jövök ide, különösképpen ilyen apropóból, amikor van lehetőségünk bemutatni egy olyan kezdeményezést, ami néhány évvel ezelőtt még azért nagyon-nagyon újszerű volt, és azért még most is érdemes azon dolgozni, hogy mint a laikus nagyközönség, mint pedig a szakma is megismerkedjen, ez pedig a geoparkok világa. Annyit szeretnék elmondani, hogy egészen pontosan honnan is érkeztem, hogy a későbbiekben erről még fogok beszélni, hogy minden egyes geoparknak van, mert hogy kell legyen egy alapító, fenntartó, működtető szervezete. Ez geoparkonként nagyon változatos szervezeti formákat jelenthet, országoktól is függ, hogy mit mondhatunk jellemzőnek. Ez a mi esetünkben, a Bakony-Balaton UNESCO Geopark esetében a Balaton-felvidéki Nemzeti Park Igazgatóság. Itt jegyzem meg, hogy Európában egyáltalán nem is ritka az, hogy egy állami természetvédelmi szervezet legyen egy geoparknak a működtető szervezete. Én egyszer csináltam egy statisztikát, és körülbelül az európai geoparkok 1/3 esetében például nem civil szervezet, nem alapítvány, nem egyesület áll a geopark mögött, hanem egy nemzeti parkigazgatóság, vagy egy naturparkot működtető állami természetvédelmi szervezet. Zárójel bezárva, csak gondoltam, hogy erre azért érdemes kitérni. Ugye ezért látható ott nem csupán a geoparkunk logója, hanem a Nemzeti Park Igazgatóságunknak is a logója, és tanult emberek körében én szeretem mindig hangsúlyozni, hogy én nem a Nemzeti Park munkatársa vagyok, hanem a Nemzeti Park Igazgatóság munkatársa vagyok. A Nemzeti Park ez egy védett terület, egy poligon, amit tudunk térképen ábrázolni, a Nemzeti Park Igazgatóság az pedig egy szervezet, annak már lehetnek munkatársai. És akkor ugye már itt van az UNESCO Globális Geopark logó, amit 2015 óta nagyon büszkén viselünk. No de el is kezdeném, illetve előtte még, ha szabad, akkor tegeződjünk, kollégák vagyunk, leszünk, úgyhogy én, akit ez zavar, az nyugodtan magázom. Én mindenképpen vissza fogom őt magázni, de ha ez így mehet, akkor a tegeződés nekem is sokkal egyszerűbb lesz, és a végén lesz lehetőség kérdezni, akár egy kis műhelybeszélgetést folytatni, hogyha esetleg kérdés vagy kérdések felmerülnének. Én nagyon örülök egyébként mindig, hogyha vannak kérdések. Tehát még mielőtt elkezdeném az előadást, annyit, hogy honnan is jön ez az elsőre talán szerintelennek tűnő előadás cím, hogy jóval több, mint Földtani Csodaország. Tehát nem elég, hogy Földtani Csodaország, de még annál is több. Ennek nagyon egyszerű a magyarázata ennek a szlogenünknek, amikor 2012 nyarán az UNESCO által delegált 2 szakértő meglátogatott bennünket, pontosabban a geopark területét és a szervezetünket is természetesen, akkor ezt követően a szakértők írtak egy értékelő jelentést, és az egyik értékelő szakértő, úgy hívják, hogy Heinz Kollmann, aki egy Európa szerte ismert paleontológus, és ő volt olyan kedves, hogy a geoparkunk értékelésének a bevezetőjében használta ezt a jelzőszerkezetet, hogy mindaz, amit látott a látogatása során, 2012 forró nyarán, az egy földtani csodaország volt. Hát úgy gondoltuk, hogy ha Heinz Kollmann nem tartja túlzónak ezt a jelzőszerkezetet használni a területre, akkor mi ebből faragunk egy szlogent, és fogjátok hallani, és meg fogjátok érteni, hogy a geoparkok világa valóban jóval több, mint a földtudományok tematikája,
de most már akkor tényleg el is kezdeném az előadást. Először is, hogy ugye nagyon könnyen azt gondoljuk, hogy ketté lehet fűrészelni ezt a geopark szót, geo és park, és mindenki nagyon hamar elkezdett etimologizálni, de azt kell mondjam, hogy mind a geológia, mind a geográfiára tippelni a geotag esetében némileg hibás, sokkal inkább egy picikét vissza kell nyúlnunk ehhez az ógörög szóhoz, a gájához, ezt pedig ugye mindannyian tudjuk, a Föld nevű bolygót jelenti, amelynek mindannyian lakói vagyunk, és valóban fogjátok látni, és nagyon meg fogjátok érteni, hogy messze nem csupán a földtudományokról, kőzetekről, ásványokról, ősmaradványokról szólnak a geoparkok. Nagyon fontos minden geopark esetében, hogy egy nemzetközi értelemben összehasonlítva is kellően változatos, magasfokú diverzitással rendelkező földtudományi örökség birtokosa legyen. Ha egy épületnek képzeljük el a geoparkot, vagy általában egy geoparkot, akkor mondjuk úgy, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos pillére természetesen, egy nélkülözhetetlen alappillére természetesen minden geoparknak. Nagyon fontos a geoparkok világában, hogy ezt a bizonyos földtudományi örökséget az ott élők, illetve a geoparkot működtetők is fontosnak tartsák, hajlandóak legyenek ennek a földtani örökségnek a fennmaradásáért, megőrzését, bemutatásáért cselekedni, dolgozni. Nagyon fontos már itt hangsúlyozni, ahogy arra már utaltam, hogy tényleg nem pusztán a földtudományi értékekről szól, hogy nem is lehet geopark olyan terület, ahol ne lennének ökológiai, tehát élőtermészeti, kultúrtörténeti, régészeti értékek. Tehát mindezek együttesen alkothatnak egy olyan értékközösséget, amely már alapjául szolgálhat egy geoparknak. Itt ezt szoktam mondani, hogy ha pusztán a földtudományi örökség jelenléte elegendő lenne egy geopark hirdetéséhez, akkor komplett hegységeket lehetne ugye geoparkán nyilvánítani, mégsem tapasztaljuk azt, hogy még az egész Alpok geopark lenne, pedig nagyon-nagyon sok, nagyon-nagyon különleges kőzetet, földtani képződményt, felszínformát látunk ott is. Tehát ez nagyon-nagyon fontos sokszor hangsúlyozni. Nagyon fontos egy másik pillér, ha szabad így mondani, amely ugyancsak egy megfogalmazott elvárás a geoparkokkal szemben, hogy be kell indítani egy olyan geoturisztikai tevékenység csomagot, ha szabad így fogalmazni, amely különböző kommunikációs eszközökkel tényleg a ottani turizmus palettáján egy új színként megjelenik, és kifejezetten egy geoparkos szemlélettel mutatja be az adott területnek az értékeit, erre majd számos példát fogok mondani, és nagyon-nagyon fontos, hogy a helyi gazdaságnak az élénkítésében, izmosításában is kivegye ez a szerepét, erre is szerencsére tudok szép példákkal szolgálni. Nagyon fontos éppen ezért, a részben éppen ezért a helyi közösségek bevonása, és ez a fajta geoturizmus, amely az előbb említettem, nagyon fontos, hogy fenntartható módon szerveződjék és működjön. Tehát a geoturizmus egy optimális esetben nem egy mindent letaroló tömegturisztikai ágazat, hanem egy szelidebb, kisebb skálájú, egyszerre kevesebb embert megmozgató turisztikai ágazat, amely tehát nincs olyan hatással, vagy nem szabad, hogy olyan hatással legyen az adott területre, amely miatt ne tudnánk azt fenntarthatónak gondolni. Nagyon fontos alapvetése a geoparkoknak és működésük egyik alapszabálya, leírt és le nem írt szabályról egyszerre beszéltünk, hogy egy geopark, illetve egy geoparkkal együttműködő partnerszervezetek semmilyen módon nem vehetnek részt annak a földtudományi örökségnek a felszámolásában, áruba bocsátásában, amely ugye az elsőként említett legfontosabb pillért jelenti. Tehát egészen biztosan egy UNESCO geoparkban nem fogtok találni olyan programokat, hogy gyertek, menjünk közösen ásványt gyűjteni, vagy ősmaradványt gyűjteni, vagy bármit gyűjteni. A mi filozófiánk nem csak általában a geoparki filozófiában, sokkal fontosabban az a szándék, hogy nem tárgyakat viszünk haza, vagy visznek haza
a látogatóink, hanem új ismereteket, az összefüggéseknek az ismeretét, érdekes információkat, és azt kell mondjam, hogy ezzel kapcsolatban, mármint hogy ezen szemléletformáló küldetéssel kapcsolatban, hogyha szabad ilyen emelkedetten fogalmaznom, akkor nagyon jók a tapasztalataim. Én is emberből vagyok, mindannyian emberek vagyunk, és az ember egyik gyakran előforduló ismérve a gyűjtési szenvedély, hogy valamit birtokolni szeretünk hazavinni, de ezt át lehet lépni, hogyha úgy kommunikálunk, és hogyha úgy végezzük a munkánkat, akkor azért ez nem egy megkerülhetetlen probléma. Nagyon fontos természetesen, hogy együttműködő partnerekkel végezzük a munkát. Igyekszünk tehát nem egy elefántcsont toronyból lefele sugározni az okosságot, hanem megkeresni azokat a helyi közösségeket, különböző szegmensekből partnereket, akikkel közösen velük karöltve végezzük ezt a munkát. Ennek több millió előnye van, és erre is fogok majd szép példákkal szolgálni. Nagyon fontos, hogy ahol csak bekapcsolódjunk a környezeti nevelésbe, egészen már akár az óvodás korosztálytól elkezdve, ugyanúgy mondjuk a németországi geológus hallgatókig bezárólag tényleg nagyon sokféle irányból érkeztek már hozzánk. Ezt nekünk kötelességünk ezt a fajta érdeklődést kiszolgálni, nem is kötelesség, nagy örömmel állunk rendelkezésre természetesen ilyenként, és a szerény erőforrásaink mentén igyekszünk segíteni, asszisztálni valamilyen szinten nyilván a területen folyó kutatásokat illetően, de nem győzöm hangsúlyozni, hogy a geoparkok azok nem tudományos kutatóintézetek vagy testületek, alapkutatásokban csak így farvizen vesznek részt. Nagyon fontos azt is hangsúlyozni, hogy a geoparkok nem önmagukban működnek, hanem hálózatban tömörültek, erre ki fogok térni. Ez a fajta hálózati tagság rendkívül komoly előnyt jelent minden egyes geopark számára az ismertséget illetően. Mi is ezt nagyon-nagyon sok példával tudom majd illusztrálni, hogy milyen módon érzékeljük, hogy tényleg ez az UNESCO geopark ezt a térséget elég szépen föltette a világ térképre. Nagyon fontos azt is hangsúlyozni, hogy az UNESCO Globális Geopark cím nem örökre szól, nem csak egyszer kell megfelelni az UNESCO szigorú, és azt kell mondjam, egyre szigorúbb elvárásainak, hanem 4 évente gyakorlatilag, ha már egy egyetemen vagyok, akkor hadd éljek ezzel a párhuzammal, 4 évente újra le kell államvizsgázni bizony, meg kell tartanunk ezt tehát meg kell tartanunk azt a megfelelést az UNESCO előírásainak, szabálynak való megfelelést 4 évente, tehát bizonyítani kell. Ha ebben probléma csúszik, akkor sok minden történhet. A legszomorúbb esetben először sárga lapot kap, tehát hogyha olyan léptékű hiányosságokat fednek fel, vagy érzékelnek a külföldi szakértők, amelyek azért már így említésre méltóak, vagy nagyobb skálájúak, akkor először sárga lapot kap az adott geopark. Az azt jelenti, hogy megtarthatja az UNESCO címet, de 2 év múlva, tehát 2 éve áll rendelkezésre ahhoz, hogy hiánypótlással megszüntesse ezeket a próbáikat, és akkor a 2 év elteltével egy újabb ellenőrzés, illetve értékelés során jó esetben megkapja a zöld kártyát, rossz esetben pedig, ha még egyszer mondjuk így elbukik, akkor több UV már nincsen így egyetemi nyelven szólva, hanem akkor bizony már piros lapjára a geoparknak, és akkor ez azt jelenti, hogy mindenhonnan el kell távolítsa az UNESCO logót, megnevezés, stb., és 4 évig be sem adhatja az új pályázatát. Tehát azért idáig nem sok geopark jutott el, de volt erre is példa, sértek megjegyezni. A sárga lap pedig az bármikor bejöhet, tehát hogy az egész szervezetnek a demokratikus és pártatlan jellegét talán azzal tudom illusztrálni, hogy van egy krétai geopark, a Psiloritis geopark, amelynek a vezetője, az Európai Geopark Hálózat társkoordinátora, tehát mondjuk úgy a geoparkok világában egy nagyon magas szintű vezetői tisztséget tölt be ennek a vezetője. Szívbaj nélkül a szakértők sárga lapot adtak az ő geoparkjának is, tehát semmilyen védettséget nem élvez egy olyan geopark, aminek mondjuk a vezetője például vezető pozíciót tölt be. Ez nekem nagyon rokonszenves, és ebben eléggé kíméletlenül következetes az UNESCO. Lekopogom, hogy eddig mi mindannyiszor zöld kártyát kaptunk, de jövő nyáron fogadjuk a következő külföldi szakért, tehát a következő újraértékelésünk, úgyhogy ez mindig egy ilyen körömrágos, izgulós dolog, mert azért ott tényleg bármi előfordulhat.
No, tehát mondom, van egy ilyen nagyon minőségelvű és a minőségi paraméterek meglévőségét folyamatosan kontrolláló rendszer, amely tulajdonképpen arra sarkalja, csúnyán szóval kényszeríti az UNESCO geoparkokat, hogy kellően magas színvonalon és kellően aktívak van működve végezzék a munkájukat. Pár gondolat csak arra, hogy mit nem értünk geopark alatt. A geopark nem egy újabb jogszabályokban és kihirdetett védett területi kategória, mint mondjuk a nemzeti park, a tájvédelmi körzet, stb. Ezt most már talán értitek, hogy azért másról van szó. Azt is már talán megértettük, hogy tényleg nem pusztán sok-sok tanösvény és sok-sok geológiai ismertető tábla, meg gyönyörű szép ősmaradványgyűjtemények halmaza, hanem azoknál ugye ezt már megbeszéltük, nem pusztán földtudományokról, szóval ezt is már nem szeretném. És nem nagyon fontos, hogy ugye a világörökség is egy UNESCO elismerés, de ezt nagyon, főleg az elején kellett hangsúlyozni, hogy nem azok a területek lesznek geoparkok, amelyek nem voltak elég jók világörökségi helyszínek, tehát ez nem egy ilyen Vígaszág vagy bármi, vagy B-kategóriás, ez egy önálló, autonóm elismerés, egészen más küldetéssel, mint a világörökség. Most egy picikét már lazítunk, és ilyen informálisabb nyelven megfogalmazva, ugye egy ausztrál kollégám nagyon szellemesen, lényeglátóan fogalmazta meg, amit én már hosszasan elmondtam, viszont a geoparkok nem a geológusok homokozói, hanem ez tényleg egy adott esetben egy olyan márkanév, egy olyan brand, amely önmagában is képes odavonzani látogatást, turisztikai értelemben látogatást generálni. Hasonlóképpen, kicsit másképpen fogalmazta meg egy brit kollega, miszerint tényleg nem pusztán, nem csak a kőzetekről szólnak, hanem az ott élő emberekről, közösségekről is. Ugye az én munkatársaim a Nemzeti Park Igazgatóságnál többnyire az élő természeti értékekkel foglalkoznak, és ugye hát a biológiában, ökológiában egy gyakran emlegetett fogalom a biodiverzitás, ugye a fajok, élőhelyek, élőlények változatossága, sokfélesége, de természetesen itt a geopark területéről bemutatott néhány fotó is jól illusztrálja ezt, hogy tényleg a szubmontán, bakonyi bükkösöktől elkezdve a mediterrán hangulatú tianyi levendulásig, sok minden, vagy éppen a Tapolcai-medence láprétjeig nagyon-nagyon mozaikos, változatos, ilyen értelemben is, tehát biológiai, ökológiai értelemben is a geoparkunk területe, amelyről mindjárt mutatok természetesen egy térképet is. Mi geoparkosok viszont a geodiverzitás szóval öblögetünk nagyon gyakran, ami ugye a földtudományi sokféleséget, változatosságot jelenti. Ugye ennek lesz, talán remélem, hogy már néhányan hallottatok róla, október 6-át az UNESCO a tavalyi évben, illetve 2021-ben a közgyűlés megszavazta, hogy október 6-a legyen a földtudományi sokféleség, azaz a geodiverzitás nemzetközi napja. Ehhez kapcsolódóan természetesen mi is programokat indítunk. Egy nagyon-nagyon rövid áttekintés annak, hogy milyen út vezetett odáig, hogy az UNESCO saját programjaként ismerte el a Geopark programot. 71-ben, tehát nagyon-nagyon régen indult az Ember és Bioszféra program, tehát ez volt az első ilyen természetvédelemmel összefüggésben hozható programja az UNESCO-nak. Ezt követte 72-ben, tehát mindössze egy évvel később a Világörökség program. Azt gondolom, hogy ez vált a legismertebbé, tehát talán nincs a teremben olyan, aki azonnal meg ne ismeri önmagában a grafikai elemből, hogy miről is van szó, hogy tehát ez a világörökség, és aztán hosszú-hosszú várakozás követően 2015-ben fogadta el, 2015 novemberében az UNESCO a Nemzetközi Földtudományi és Geopark programot, amely egy nagyon-nagyon komoly előrelépés volt, és nekem személyesen is óriási élmény volt az, hogy már részesei lehetünk mi is annak a lobby küzdelemnek, birkózásnak. Kétszer is voltunk például az UNESCO Párizsi székházában ilyen különféle egyeztetéseken, értekezeteken, stb. De hát ez nagyon nagy, tényleg nagyon sok pezsgő durrant el ezen a novemberi estén, amikor tényleg ellenszavazat nélkül konszenzussal megszavazta az UNESCO közgyűlése még egyszer a Nemzetközi Földtudományi és Geopark programot. Ettől kezdve vagyunk jogosultak mi is az UNESCO Globális Geopark megnevezés és logó viselésére. Korábban is az UNESCO a támogatásáról biztosította ezt a mondjuk mozgalmat, tehát a Geopark hálózatot, de még egyszer azért egy óriási előrelépés volt, hogy immár saját programjaként ismeri el, már
allokálva van ehhez egy létszáma, az UNESCO szervezetén belül egy jóval aktívabb jelenlétet jelent ez mindenféle értelemben. Ennek a fejlődésnek nagyon szép numerikus paramétere az, hogy a Föld 48 országában már 195 UNESCO globális geoparkot találunk. Most a legújabb hír, mert ugye bárkiben megfogalmazódhat a kérdés, hogy az Egyesült Államokban hogy 0 darab geopark van. Ennek nagyon egyszerű oka van. Ronald Reagan annak idején kiléptette az USA-t az UNESCO-ból, ezért ugyebár megszűnt az a, hogy mondjam csak, adminisztratív platform, hogy ott lehessen beszélni UNESCO globális geoparkokról, és most Biden elnök, most néhány héttel ezelőtt pedig a visszatérésről megszólt. Tehát azért, hogy ezután lehet már esélye annak, hogy az Egyesült Államokbeli területek, közösségek is pályázhatnak. Jó, tehát ez nagyon egyszerű oka volt. Hosszú időn keresztül az UNESCO-nak nem volt, vagy nem teljes jogú tagja volt az USA. Ebben tehát mondom, most aktuálisan van egy számukra kedvező változás. Hát jól lehet látni, hogy azért ez a gondolat Európában született meg, hogy Európában és ott a távol-keleten látunk egy nagyobb sűrűsödést. Valóban azért az európai bölcső jelzi, hogy Európa 25 országában 89 geopark van, tehát most így kerekítve közel a fele a világ geoparkjának még mindig Európában található. Itt jegyzem meg, hogy 2010-ben a határon átnyúló Novográd-Nógrád geopark kerül be elsőként a nemzetközi hálózatba, és 2012-ben pedig tehát 2 évvel később pedig a Bakony-Balaton geopark. Nem tudom, én hányszor kértem a görög térképész kollégákat, hogy a Bakony-Balaton geoparkot lehetőleg ne a Duna-Tisza közére helyezzék el, de még nem ment át az üzenet. Illetve az üzenet átment, csak nem történt meg a kérés teljesítése. Így tudom illusztrálni, hogy melyek azok hogy néz ki egy olyan oklevél bizonyítvány, amely azt igazolja, hogy megfeleltünk egy újraértékelésen. Tehát a geoparkok, amikor valaki pályázik, akkor egy értékelő látogatás van, és akkor ugye értékelésről beszélünk, amikor pedig a 4 évenkénti ismételt értékelés, azt pedig újraértékelésnek hívjuk. Itt éppen a jelenleg is hatályos, nem tudom, hogy a felbontás nem teszi lehetővé, de 2024. december 21-ig érvényes a jelenlegi tagságunk. Pár illusztráció arról, hogy mit is jelent ez a tagság. Például, amikor 20 éves volt az Európai Geopark hálózat, hiszen, ahogy mondtam, a történet itt Európában indult, 4 európai terület és 4 európai társaság alapította meg az Európai Geopark hálózatot. Ennek ünnepeltük tehát 3 évvel ezelőtt a 20 éves fennállását, és azért karikáztam be, mert az bizonyott a tapolcai tagasbalonnak a képe éppen, hát a betűket nem lehet elolvasni, de az a lényeg, hogy természetesen évente vannak konferenciák, hol európai, hol világkonferencia, ezen konferenciákon is szinte mindig tartunk előadást különböző témákban, ezeknek csupán a kezdődéjeit mutatom meg, hogy lássátok, vagy illusztráljam, hogy ez milyen nagyon komoly platform nekünk arra, hogy megismertessük a geoparkokat, mint ahogy vannak ilyen tematikus munkacsoportok is, az Európai Geopark hálózaton belül van egy vulkáni geoparkok munkacsoport, amelynek természetesen a mi geoparkunk is a általatok nagyon jól ismert érintettség okán tagja, és ebben a kiadványban is benne vagyunk, ez éppen tavaly ősszel jelent meg. Itt lehet látni, hogy mindegyik érintett geopark egy 2 oldalon tudott bemutatkozni, és itt éppen most özön módon a magunk geoparkjának a 2 oldalát mutatom be. Ez is egy illusztráció arra, hogy milyen ismertséget köszönhetünk egy-egy ilyen akciónak, vagy promóciós kampánynak. Aztán az általatok is ismert Springer kiadó egyik könyvében, amely kifejezetten a vulkáni turisztikai desztinációkat járja végig a Földön. Ott látható Harangi Szabolcs professzor úr tollából egy egész fejezet foglalkozik ugye a Pannon-medence vulkánosságával, és azon belül természetesen a Bakony-Balaton felvidék vulkáni mezőnek a ismertetése is megtörténik, ott van a látogatóközpontunk, stb. Tehát tényleg ezek csak
egy-egy illusztrációja annak, hogy mit jelent ez a geoparki elismerés. Természetesen az UNESCO hivatalos weboldalán is ott van az ismertetésünk, és van egy olyan Európai Geopark magazin, amely évente egy alkalommal jelenik meg, és minden egyes Európai Geoparkban meg lehet találni, ahol minden egyes számban pedig nekünk lehetőségünk van, és ezzel a lehetőséggel természetesen örömmel élünk bemutatkozni. Éppen, hogyha van egy újabb fejlesztés, vagy megújult egy látogatóközpont, vagy a geotúrvezető képzés, bármiről hírt adhatunk, magunkat promotáló tartalommal jelentkezhetünk. És akkor tényleg most érkezünk meg végre a Bakony-Balaton UNESCO Geoparkba. Hát itt látható, hogy egy elég nagy területet ölel fel, gyakorlatilag a Bakonynak a jelentős részét. Azért nem a teljeset, mert a igazgatóságunk működési területe az Veszprém nyugati irányban, Veszprém megyénél véget ér. Tehát ugye a Móriároknak tól nyugatra, ott a keleti Bakony községhatáré már a Dunai-Foly Nemzeti Park igazgatósághoz tartoznak, tehát egyszerűen adminisztratív oka van annak, hogy miért ott van a nyugati határa. Mindenféle értelemben logikusabb lett volna a Móriárokig egészen kivinni, de emiatt nem tettük, hiszen az igazgatóságunknak valamiféle fennhatósága kell, hogy legyen az adott területen. És még megint csak megelőznék egy kérdést, hogy miért van a Balaton-medencének ezen mondjuk 1/5 a geoparkban és a többi miért nem. Nem azért, mert ott valamilyen különleges földtudományi érték van, máshol meg nincs, hanem egyszerűen az UNESCO vadsport előírás vagy szabályzatában van egy olyan kitétel, hogy kizárólag egybefüggő területtel lehet pályázni. Eredetileg mi azt gondoltuk, hogy a vulkáni képződményeket tekintettel a Fonyód lellei térséget betesszük még, illetve ugyanígy volt a Somló is, ami egy két kis külön foltként volt, de ezt nem lehetett, úgyhogy szó szerint a reptér és a konferencia helyszín között hívtak az UNESCO-t, hogy össze lehet kötni, hát mondtam, hogy semmi gond, van nálam laptop és térinformatika, és akkor a községhatárok mentén össze kellett kötnünk ezeket a kisebb foltokat. Jó, tehát ezért van ez a kis vicces kifli itt a Somlóhoz, tehát ez eredetileg egy különálló folt volt, és ugyan a déli területek is. Jó, tehát több mint 3200 négyzetkilométer, és hát itt vannak a védett területek. Hangsúlyoztam, hogy a geoparki cím az nem jelent jogszabály értelemben véve védettséget, de természetesen ettől azért még egy nem jelentéktelen területek védettség alatt állnak. Ez itt a Balatonfelvidéki Nemzeti Park, ezek a szürkés színek, ezek a tájvédelmi körzetek, és a kisebb lilás kis foltocskák, azok pedig a természetvédelmi területek. Van egy negyedik kategória, de ez ilyen léptékben ábrázoltatlan, azok a természeti emlékek, aminek pedig ott van jelentősége, hogy területét, kiterjedését tekintve ez a legkisebb védettségi kategória, és ebben a mi területünkön 10 természeti emlék van, ezek mindegyike földtani alapszelvény, és a jövőben is folytatjuk ezeknek a védetté nyilvánítását. Tehát magyarul egyes útbevágások, kutatóárkok, stb. Azok ugyanúgy kifejezetten a földtani alapszelvény attribútumra tekintettel megkaphatják most már a védettséget. Úgyhogy igyekszünk ezt a munkát is folytatni. Természetesen nem fogom ismertetni még szinte nagy vonalakban sem ezt a földtani térképet, legyen elég annyi, hogy ez a fajta geodiverzitás, amelyet az elején ugye megbeszéltünk, ez tényleg nemzetközi összehasonlításban és egy kifejezetten magas szintű földtudományi sokféleségről, azaz geodiverzitásról beszéltünk, nem kevesebb, mint 172 különböző földtani képződmény található ezen a 3244 négyzetkilométeren. Majd ezekből fogunk azért picikét mazsolázni. Hát ennek egy nagyon szép ábrázolása Albert Gersbergnek ez a tömbszelvény, a Gáli-medence példája, és nagyon jól illusztrálja, hogy miről is van szó. Például ebben az esetben, hogy az idősebb palenzós, mazózós képződményeket hogyan törték át aztán a miocén, pliocén vulkanitok. Pár dolgot azért számokban szeretünk kifejezni, bár ugye hál' Istennek nem lehet itt sem mindent kifejezni, tényleg csak azért, hogyha valaki szereti a nagy számokat, akkor lehet látni, hogy hány barlang, hány víznyelő,
hány forrás van pillanatban felmérve a geopark területén, de a 26 darab természetvédelmi területből is 5 kifejezetten a földtudományi értékeire való tekintettel kapott védettséget, hát az Urkuti őskasztól elkezdve a Vártmetei homokbányán át, a Darvastó, az talán ismerős a jelenlévők egy részének, és hát a földtani alapszervényben és az országban nálunk található a legnagyobb szám, hogy van még mit dolgozni a védelmi irányításokat illetően, és a Nemzeti Park Igazgatóság 16 ökoturisztikai bemutató helyének is majdnem a fele az a földtani értékeket mutatja be, majd ezeket be is mutatom. Ami a szakirodalmat illeti, abból kifejezetten jól állunk, mind tudományos monográfiákban, mind ismeretterjesztő irodalmat illetően, most nyilván nem beszélve a több száz, vagy inkább több ezer tudományos publikációról, ezek tehát a könyvformátumú nyomtatásban megjelent anyagokban is nagyon változatosság, és nagy örömünkre ezen a területen jelent meg Magyarország első geotúra térképe, most ennek a folytatásában reménykedünk, tehát tulajdonképpen itt nyilván az anyagiakat kell előteremteni, de ez is többek között Albert Gáspárék munkáját dicséri. Ahogy látjátok, egy olyan térkép művel van dolgunk, amikor egyszerre látom azt a térképi tartalmat, ami alkalmassá teszi arra, hogy önmagában ezzel tájékozódjak és megtaláljam a jelzett utakat, stb. De ugyanakkor van egy olyan rétege is ennek a térképműnek, amely pedig a földtani hátteret értelmezést nagyon szépen meg is magyarázza, tehát a térkép másik oldalán rövid, közérthető, de szakszerű magyarázatok segítenek így a földtudományi felfedezésében az adott területnek. Hát ezek azok a geohelyszínek, ugye a német szakirodalomban itt Magyarországon többnyire a geotóp fogalmat használjuk, mi ezt kifejezetten nem szeretjük, és következetesen a geohelyszín. Azt azért nem szeretjük, mert nagyon szép szó a geotóp, de az kizárólag a szakmában érdekeltek, használják és értik nagyjából. A geohelyszín pedig egy általában laikusok számára is könnyebben elsőre valamilyen szinten emészthető fogalom. Tehát 45 olyan geohelyszínt definiáltunk annak idején, amikor pályáztunk erre a címre, amelyet így különböző jelentőség szerint nemzetközi, vagy regionális, vagy országos jelentőségével soroltam. Most ezekből egy nagyon szubjektív válogatást mutatnék. Nagyon bízom benne, hogy sokat kirándultatok, túráztatok ezen a tájon, és nem csupán a tanulmányaitokból ismeritek. Hát ugye a perm időszakból ismert vörös homokkő több helyen a felszínen is megmutatkozik, ugye itt Balatonvárdi környékén például az előző fotón, aztán egy nemzetközi jelentőségű geohelyszíne a geoparknak ez a felsősi forrásügyi tanösvény. Most éppen itt egy nagy beruházás keretében teljesen új védőtetőt építettünk, új táblák készülnek. Itt például ez is egy jó példa arra, hogy a helyi közösség milyen módon veheti ki a részét abból, hogy ismertté tegye ezeket a geohelyszíneket. Itt például az önkormányzat saját költségén ilyen módon kitáblázta, úgyhogy vagy például a gimnazistákat tudtunk bevonni, és megint csak a kapcsolatok sokféleségét illusztrálom ezzel, hogy adott esetben azért néha-néha igyekszünk nyilván egészen jól, hatékonyan megtisztítani a kőzetfelszínt, vagy éppen ugyancsak nagy jelentőségű Perm-Triász határszervény, ez a 71-es út mentén, mindenki Arácsinak mondja, de ez valójában ez Csopak községhatárban van, itt ami tényleg ide már tényleg külföldi kutatók tucatjait hoztam el, itt is tulajdonképpen egyetlen napnyi munkával csodát lehetett tenni, és egy új táblát is kihelyeztünk. Aztán ugyancsak a triász időszaki füredi mészkövet tárja fel a Lóci barlang, ahol most már nem csak magában a barlangban lehet sétálni, hanem egy kicsi, de nagyon tartalmas, kifejezetten a karstok világát ismertető kis látogatóközpont kiállítás is létesült 2 évvel ezelőtt. Hát a Fienit-félszigetet nem kell nyilván senkinek bemutatni. Csupán annyi érdekesség, hogy 1952-ben itt hirdették ki Magyarország első tájvédelmi kőzetét. Ma már ez a Nemzeti Parknak is, meg a Geoparknak is természetesen része, és Európa diploma elismerést is megkapta 2003-ban. Hát tényleg, aki hajlandó letérni a Piskisétány, meg a nem tudom én, a Lángosütő és az Apátság Bermuda háromszögét elhagyni, akkor azért az gyönyörű szép helyeket és igazi vulkanológiai csemegéket láthat a
a félszigeten. Azt kell mondjam, hogy pont ez az a kis terület, ami nagyon kicsi, de mégis nagyon jól illusztrálja azt, hogy a geoparkok tényleg nem csak a kőzetekről szólnak. Erre tényleg nagyon szép példa, ugye a barátlakásoknak a egyrészt gyönyörűséges vulkáni rétegsora, másrészt pedig az a tény, és annak a kézzelfogható emléke, hogy a 11. században egyszerű hajlékokat mélyítettek, ugye szláv szerzetesek ebben a vulkáni kőzetbe. Ez tehát az ember és a táj, kőzetek és a földtani örökség együtt létezésére egy gyönyörű szép példa, amivel nagyon szívesen szoktunk dicsekedni. Természetesen a népi építészet, a szárazokon rakott kőkerítések, sok-sok egyéb olyan kultúrtörténeti emlék van ezen a tájon is, amely nagyon szépen reflektálja, ahogy az ember természetesen mindig a helyben megtalálható kőzetekből igyekezett a hajlékait, vagy éppen az öreg kőkereszteket is kifaragni. Maradva még Tihanynál, itt van egy levendulaház, látogatóközpont, amely nem csupán a levendulával foglalkozik, hanem egyben ez a mi geoparkunk keleti kapuja is, hát ezt ilyen turisztikai vagy geoturisztikai értelemben neveztük el ennek, és amely kiállítás elég részletesen ismerteti a térségnek a földtani felépítését, vagy éppen az egykor itt működő vulkáni mezőt is meg lehet ismerni, és ugye a hálózati munka, a networking is egy nagyon fontos küldetés a geoparknak, ezért annak idején azt találtam ki, hogy küldtem egy körlevelet a Földön akkor létező összes geoparknak, és azt kértem, hogy ahol jelentős vulkáni örökség van, akkor küldjenek egy-egy mondattal látványos fotókat, ez tulajdonképpen egy olyan világtérkép, amely a világ különböző pontjairól felvillant tulajdonképpen egy képeslapgyűjtemény, egy tematikus képeslapgyűjtemény formájában a vulkáni értékekből egy kis válogatás. És hát itt tényleg be lehet sétálni egy kis salakkuba, aztán ugorva Déli Bakonyba, itt is most egy nagyon komoly beruházás van éppen, ezentúl már nem csak egy irányba lehet lejönni az Urkuti őskasznak a fő töbrébe, hanem egy másik helyen egy filmszerkezetű lépcső most már egy új részét ezzel megnyitva az Urkuti védett területnek, tehát nagyon-nagyon komoly munkálatok folynak, talán a mai napon is dolgoztak. Ez év november végéig befogjuk, mert hogy be is kell fejezni a munkákat, úgyhogy jó szívvel ajánlom, hogy esetleg a következő évben a túrázásaitok során keresitek fel például ezt is. Aztán visszaugorva a Káli-medence keleti peremén található ugye a hegyestő geológiai bemutatóhelyünk, ahol egy Interreg pályázatnak köszönhetően új vulkanológiai kiállítást és új tanúsványtáblákat is meg tudtunk valósítani. Ehhez kapcsolódóan egy kiadvány is született, egy ingyenes kiadvány, amely magyar és angol nyelven is elérhető, és amely kifejezetten a vulkanológiai értékeket mutatja be errefele. Úgyhogy itt lehet látni, hogy ugyancsak ezen projekt keretében 3 új tanúsvény is született, és megint csak sietek megjegyezni, hogy bár természetesen a tematika jelentős része a vulkanizmushoz kötődik, de mégiscsak helyet kap benne természetesen ez a fajta holisztikus szemléletet, az egészre törekvés szándéka, az meg is valósul, vagy tetten érhető a tanúsvények tematikájában, mert nyilvánvalóan a 2 évezredes szőlőkultúra, vagy éppen a források világa, a népi építészet, tehát magyarul az ember és táj kapcsolata azért ugyanúgy helyet kapott a tanúsvények tematikájában. És akkor egy példával illusztrálnám, hogy például van egy Feketei Természetvédelmi Egyesület, akiknek a lelkes önkéntesei kvázi örökbe fogadták ennek a tűzútja tanúsvénynek egy szakaszát, és egyáltalán nekik köszönhető, hogy a korábban gyakorlatilag megközelíthetetlen, pedig vulkanológiai szempontból kifejezetten különleges, például egy ilyen hólyagüreges bazalt feltárás ma látható, és tényleg nagyon sokan látogatják is. Erre tényleg még Harangi tanár úr is azt mondta, hogy a Kárpát-medencében nem igazán van. Tehát ez a fáciás, ez a úgynevezett proximális fáciás feltártsága az szinte kizárólag itt látható, tehát nagyon ajánlom. Ez egy másik kezdeményezés a Mencsei Halomhegyen, aztán ugye a kültengerek valamelyikében remélem már
jártatok, és hát talán ha feltétlenül meg kellene határoznom a tájkép értelemben legemblematikusabb, legikonikusabb kistáját a geoparkunknak, akkor azért valószínűleg én is a Tapolcai medencére szavaznék. Ezek a tanulmányok azért még mindig tényleg belföldi és külföldi vendégeinket egyaránt elvarázsolják. Hát ahogy mondtam, illetve ahogy láttátok, közel 700 barlang nyílik a geopark területén, hol az egyik a földtudományi, a másik éppen a régészeti öröksége miatt érdemel figyelmet, van amelyikben geoturizmus is zajlik. Most Tapolca például, ugye ez Tapolca létezése, vagy ennek a környezete, mikrokörnyezete ennek a városnak már önmagában nagyon szépen illusztrálja azt a kézzelfogható geodiverzitást, amely a sajátja ennek a vidéknek. Ugye itt egy karsztos rendszernek a megcsapolódási pontja, egy óriás forrás láthatunk. Ugye a tapolcai barlangrendszer most olyan 14 kilométeres hosszban ismert, ennek a forrása pedig ez a Malom-tó, amely tényleg egy ikonikus és nagyon szép műemléki környezet vagy központja a Tapolcának, és azért tényleg a drón már látja, és mögötte pedig ott egy egészen más földtani környezetet reprezentáló vulkánok ott magasodnak a várostól néhány kilométerre. De maradva még a tapolcai barlangrendszernél, ugye így kell elképzelni, hogy északról délre lassan áramlik ez a bizonyos víz. Ugye ennek a legismertebb szakasza, ez a Tavas barlang természetesen, ami tényleg nem csak a geoparkunk leglátogatottabb geohelyszíne, hanem Magyarországnak is most már hosszú évek óta a leglátogatottabb turisták számára megnyitott barlangja. Nyilván éppen ezért hoztunk létre itt egy olyan csodálatos karszt nevű kiállítást, amely kifejezetten és nagyon részletesen járja körbe a karsztok teljes tematikáját, és ebben a kiállításban már önálló termet kapott a geopark, ahol tényleg a közeli vulkánok fejlődés történetétől elkezdve a különböző földtörténeti időszakoknak a ősföldrajzát, ősmaradványait, a különböző alapvető földtani folyamatait meg lehet ismerni, és maradva a barlangok világánál, ugye ez a Lóci barlang és a tapolcai tavas barlang az egy nyakkendős barlang, ahogy mi ott házon belül nevezzük, az overáros barlangok közül pedig 2 nyitottunk meg a kalandvágyóbb geoturisták számára. Az egyik a Csodabogyós barlang volt, tényleg nagyon-nagyon hamar népszerűt, és több ezer látogatónk van évente, a másik pedig a déli Bakonyban az ugyancsak fokozottan védett Szentgáli Kőlig. Aztán visszatérve a felszínre, ugye a Darvastó az egy egykor működő felszíni bauxit fejtés, egy lefejtett bauxit lencse. Ez most sajnos ebbe a projektünkben, ami jelenleg fut, ebben nem fér bele, egy következőben mindenképpen be fogjuk tenni. Minden esetben egy nagyon különleges földtani érték. Aztán Sümek sem csak a műemléki váráról híres, hanem például arról is, hogy a közelben, a város határában van az a Mogyorós-domb természetvédelmi terület, amely évtizedeken keresztül a hazai földtudományi oktatásnak egy alapvetően fontos helyszíne volt, hiszen a geológus, meg mérnök hallgatók térképezési gyakorlatát is például itt csinálták. Most hál' Istennek egy uniós pályázatnak köszönhetően már épül is az új védőtető, ott a fenti képen még a régi, itt látjátok, ez már teljesen elkorhat, és most egy szándékuk szerint sokkal tartósabb szerkezet, ezt 2 héttel ezelőtt fotóztam, tehát itt is azt mondanám, hogy a tél folyamán már lehet látni a megvalósult beruházást, és soha még ilyen tiszta, azt gondolom, nem volt ez a nem kevesebb, mint 300 méter hosszú alapszermélet annak idején. Ugye, hát akkor még önálló brigádja volt az akkor még Magyar Állami Földtani Intézetnek, amelynek a munkásaival ugye meg lehetett csinálni egy 300 méter hosszú mesterséges áramformában. Hát én szóltam is gyorsan egyébként
Páfi József akadémikusnak, meg Főzi Istvánnak, hogy most kell megnézni, mert ez már jövő nyáron megint a talaj rá fog peregni, tehát hogy ez most egy ilyen ritka pillanat, hogy ez ismét ilyen állapotban van. Aztán így maradva ott nyugaton a Keszthelyegységben a Bazalt utca például, de hát sok egyéb kevésbé ismert helyszín is. Ugye a Keszthelyegységnek az északi része, ezt tudjátok jól, ez ismét a bazalt vulkánossághoz kapcsolható. Aztán a Bakony tényleg nincs is idő, meg nincs is lehetőség most abban, hogy részletesen belemenjünk, itt tényleg számos olyan szurdóföld, alapszelvény, vagy akár kisebb kis csomagok, fizesések, gyönyörű és nagyon változatos táj. A Bakonyban azért még van tennivaló, és akkor most megint csak egy egészen friss, ez most készült el, 2 hete volt a műszaki átadás átvétel, teljesen megőrült a várfoltai homokbányának a rétegsora is, soha ilyen gyönyörű még talán nem volt, mint most. Hát itt is egy elképesztően gazdag faunáról van szó. Annak idején nem véletlenül szerveztek ide neogén világkongresszust is, úgyhogy, és akkor hát megérkeztünk egy régi fotóval, mutatnám meg, hogy annak idején egy nagyon-nagyon régi fotóval, hogy hogyan nézett ki a lelőhely környezete. Ugye ez is egy felhagyott bauxitfejtés volt, ahol ugye Ősi Attila és barátja megtalálták az első gerinces anyagot. Hát itt most abszolút csak felvillantom, hogy mindannyian tudjuk, hogy milyen jelentőséggel bír, abszolút nemzetközi jelentőséggel bír ez a kréta lelőhely. Ennek viszont, ha már egyszer példálozunk is, e pillanatban nincs geoturisztikai potenciálja, tehát jelenleg ez egy tudományos kutatásnak a terepe, és ugye ez egy nagyon veszélyes környezet, tehát egyelőre most középtávon nem lehet, és azt hiszem, nincs most erre szándék, hogy itt ilyen látogatóközpont meg egyebek, vagy szándék van, álmodozni lehet, de most mondjuk úgy, hogy a figyelem fókuszában elsősorban most, még azt hiszem hosszú éveken keresztül a tudományos kutatások a felfoghatatlanul nagy leletanyagban vár még arra, hogy a kutatócsoport feldolgozza. Tehát ez egy jó példa talán arra, hogy a tudományos értelemben vett jelentőség az nem feltétlenül jár együtt, nem minden esetben jár együtt a geoturisztikai jelentőséggel is. Vannak nagyon-nagyon sérülékeny lelőhelyek, azt hiszem, hogy ezek egyike nyilván ez is. No, én most tartanék egy olyan, tehát a prezentációt most itt megakasztanám, és van egy 12 perces film, amelyet 11 másik európai geoparkkal együttműködve készítettünk el, és amely további bepillantást enged egy kicsikét a geoparkok tevékenységébe is, és egyébként is azt szeretném, hogy ne pusztán a Bakony-Balaton geoparkról essen szó. Megyünk tovább, már nincs olyan sok hátra az előadásból. Rövid a pár gondolat arról tehát, hogy milyen módon van lehetőségünk együttműködni a geoparkban működő egyesületekkel, civil szervezetekkel, egyáltalán a helyi közösségekkel. Hát nagyon szívesen dicsekszünk a Panga Egyesülettel, amelyik egy régi partnere a geoparkunknak, és akiknek évtizedes tapasztalatuk és gyakorlatuk és tradíciójuk van már abban, hogy a földtudományi ismeretterjesztés terén munkálkodjanak. Tényleg annak idején például még az ülkötő őskasztot is ők hozták olyan állapotba, hogy lehessen benne kultúrák formában menni, de hát a mai napig a sündörgő táborokban is például most már nagy örömmel látom, hogy a lányaim járnak ezekben a sündörgő táborokban, és ott is van ilyen földtudományi modul, és hát ők is, meg más egyesületek is nagyon sokat tehetnek azért, hogy például az ilyen borzalmas látványokkal már nem nagyon találkozzunk a természetben, amikor felhagyott kis bányákban, meg víznyelőkben ilyen méltatlan állapotok vannak. Itt például egy pangás, úgynevezett gályatábornak a eredményét látjuk a Balatonfőkár és Somlyó-hegy, ami az egész geoparknak a legidősebb kőzetét, a Marcfilitet tárja fel a maga szerény 440 millió éves korával. Ezt is tényleg annak idején ők hozták olyan állapotba. De éppen arra is van példa, hogy nagy erdészet, itt éppen egy állami erdészet a
Verga ZRT segítségével egy korábban évtizedeken keresztül teljesen láthatatlan és a növényzet által teljesen eltakart talajjal és növényzettel eltakart zsidóhegyi földtani szervény újult meg, pedig azóta is nagyon jó a kapcsolatunk, és ha van olyan helyszín, akkor annak a megújításában ők is szívesen kiveszik a részeket, és hát azért nem győzöm hangsúlyozni, hogy ugye a geohelyszínek jó részéről ugye nekünk az az érdekünk, hogy látható maradjon a kőzet, a sziklafal, ez néha bizony az kell, hogy akár alpin technikával eltávolítsuk a növényzetet, például a Urkuti őskardba, vagy éppen például egy vulkáni feltárás is nagyon meg tud újulni, hogyha így a munkatársakkal kimegyünk és egy jót dolgozunk. Volt egy korábbi pályázat, uniós pályázat, aminek a keretében megújult például a Tapolcai Tavasban komplett világításon, egy energiatakarékos, professzionális LED által működtetett világítási rendszer van, vagy barlangoknak a denevérbarát lezárása, olvásveszélyes szakaszoknak a feltárása, vagy éppen a kőtengereknek a megtisztítása, nem csak a inváziós fajoktól, hanem adott esetben a bozótnak a jótékony takarítását követően aztán ilyen borzalmas dolgok is napvilágra kerültek, de aztán hál' Istennek az utolsó szökig sikerült a projekt keretében mindent elszállítani. Tehát ma ismét méltó állapotban van például a kővágősi kőtenger is, vagy itt éppen egy Balatonhány melletti helyszín. Jelenleg, tehát ahogy mondtam, van egy másik nagy pályázatunk, amely számos barlangot és földtudományi vonatkozású természetvédelmi területet rendbe tesz. Nem fogok elveszni a részletekbe, erről majd lesz íradás, és nyilván majd a sajtóból is lehet értesülni, de hát óriási örömünkre szolgál, hogy soha korábban ilyen nagyságrendű összegeket nem tudtunk fordítani földtudományi, természetvédelmi és bemutatási projektre. Most csak ebben a projektben több mint 50 tájékoztatótábla, geoparkos tartalmú tájékoztatótábla kerül ki. Aztán zárásképpen arról pár információ, hogy mit teszünk annak érdekében, hogy láthatóvá váljék ez a geopark, a szó átvitt és valós értelmében is. Hát például ilyesmiket, hogy a geoparkba vezető fő közlekedési utak mentén, így a közutak mentén ilyen üdvözlőtáblákat helyeztünk ki. Nyilvánvalóan van egy weboldalunk, és nyilvánvalóan a közösségi médiában is jelen vagyunk most, mert megközelíti a 10 000 a követőink száma. Szerencsére egy nagyon aktív online közösség van körülöttünk, és amikor annak idején Nyírő Gábor lájkolta az éppen akkor induló Facebook oldalát a geoparkunknak, akkor megnyugodtam, hogy nem dolgozunk hiába, mert talán az ő fizimiskája is jól illusztrálja, hogy tényleg nem a szakállas professzor bácsiknak és hölgyeknek csináljuk ezt a geoparkot, hanem például Gábornak. És ami nagy öröm számunkra minden egyes évben, amikor van lehetőségünk ezzel foglalkozni, ezek a bizonyos geotúrvezető képzések. Olyan nagy a geoparkunk és annyira változatos, hogy nem az egész geoparkra vonatkozó tananyagot állítunk össze, hanem ilyen térségekre osztottuk a geoparkot 12 ilyen mondjuk úgy geoturisztikai térségre, és ezekben most már mindegyikben volt alkalmunk. Volt már olyan térség, két olyan térség is van, ahol már úgymond repetáztunk, tehát már akkor volt az érdeklődés, hogy ismét tartunk el. Ilyen volt például 2022 májusában a Tapolcai menetében, tényleg néhány nap, 13 nap alatt elfogyott a közel 40 hely, mert így is tényleg ilyen pótszékeken ültek, az előadás volt, de természetesen nem csak tantermi oktatás van itt, hanem nagyon sokat vagyunk terepen is, tehát ez egy nagyon-nagyon jó kezdeményezésnek bizonyult, nagyon örülünk neki, és mondjuk tényleg csak itt a Bakonyolya példáján, illetve nem a Sümegés térsége példáján illusztrálom, hogy mennyi mindent találunk egy területen, földtani szervénytől
a barlangból forrásokon át, amit meg lehet ismertetni a résztvevőkkel. Ez természetesen az oktatási vázlatot nem ismertetem, csupán azt szeretném kihangsúlyozni, hogy a geoparkokra a korábbiakban általam hangsúlyozott holisztikus, tehát nem pusztán a földtudományokat fókuszba helyező szemlélet jegyében ezen a tanfolyamon nem csak a földtudományi alapokat sajátítják el a résztvevők, hanem van régész, néprajzkutató, biológus, előadó is többek között. Tehát igyekszünk tényleg egy teljes képet adni az érintett térségről. Talán ez is az egyik oka annak, hogy ilyen népszerűek ezek a képzések. És egy 2016-os angliai konferencián adott elő ez az ausztrál professzor Ross Dowling, és az ő előadásokból csupán egyetlen diát elhoztam, mert éppen ennek a szekciónak én voltam a vezetője, és odaadta nekem a PPT-t, de az a lényeg, hogy ő egy ilyen nagyon egyszerű táblázatban összefoglalta, hogy mit is ért ő geoturizmus alatt, és mi magunk is ezt a szemléletet képviseljük. Nem is magyarázom gyakorlatilag, tényleg az abiotikus, tehát az élettelen az egyik elem, akkor a biotikus, tehát az élőtermészeti ökológiai világ a második, és aztán a kulturális, a kultúrtörténeti részt. Ezek összesen adják ki azt a fajta általunk is értelmezett geoturizmust, amely egy nagyon-nagyon fontos pillére a geoparkoknak, hiszen ez az a kommunikációs tartalmi csatorna, amin keresztül ezeket az ismereteket emészthető, közérthető, befogadható töménységben és módon el tudunk juttatni. Én is azt szoktam mondani, hogy a munkatársaimnak, amikor egy-egy ilyen geoturisztikai programot, vagy akár geotúrát kidolgozunk, hogy tényleg nem a geológusoknak, meg geográfusoknak kell ezt címezni, hanem a zongorahangolóknak, az ügyvédeknek és a matematikusoknak, bárki másnak, hogyha az ő részükről érzékelik az érdeklődést, akkor már volt értelme dolgozni ezzel. Így néz ki egyébként egy oklevél, amelyet egy sikeres vizsgát követően a résztvevők megkapnak, és azok a résztvevők, akik ezt a fajta ott szerzett tudást szeretnék hasznosítani, azoknak van lehetőség arra, hogy egy együttműködési megállapodást kötnek velünk, és akkor kölcsönösen segítve egymást, mi például a 10 000 követővel rendelkező Facebook oldalunkon tesszük közé, hogyha elküldi nekünk a megfelelő tartalmat az adott geotúravezető által indított túrákat, és hát nagy örömünkre szolgál az, hogy egy-egy weboldalon, amit a geopark partnereink csinálnak, büszkén ki is teszik azt, hogy ők a geoparkunk partneri, és itt tényleg egy win-win szituációban közösen tudunk dolgozni. Arra is volt például, hogy az egyik legkitartóbb résztvevőnk már egy intenzív geoparkos kurzusra is kiment, és ami nagyon-nagyon inspiráló számunkra, hiszen mi is emberből vagyunk, látni azokat a közösségeket, barátságokat, amelyek így a szemünk előtt születnek meg ezeken a tanfolyamokon, és aztán nyilván mi magunk is, nyilván a külső partnerek is tartanak geotúrákat, és mi magunk is évente sok ezer látogatónak tudjuk bemutatni ezt a messze nem csupán földtani csodaországot, ahogy ugye az elején is mutattam, igyekszünk ott lenni azokon, ugye ő Ancsing Gergely munkatársam, aki most otthon éppen lázat mér, és talán a Patricia főzi neki a gyógyteát, illetőleg. Tehát igyekszünk ott lenni azokon a fesztiválokon, közösségi rendezvényeken, ahol tényleg ennek a geoparknak megpróbáljuk minél szélesebb körben a hírét vinni. Sárdi Júli kollégám a másik munkatársunk, aki rengeteg geotúrát visz minden egyes évben. Tehát tényleg a Művészetek Völgye az egyik olyan nagyon ismert fesztivál, ahol tényleg rengeteg emberhez el tudjuk jutatni ezt a geoparkok világát, és igyekszünk újból kiírni a Bakony-Balaton Geopark termékpályázatot. Itt például lehet látni egy olyan mézes kalácsot, amit ugye a hölgy nemesvámosi otthonához közeli Ammonites lelőhely inspirált, vagy éppen vannak itt ilyen vulkánok által inspirált gyógytelekeverékek, stb. Ez egy nagyon perspektívikus dolog, és Európa szerte, meg világszerte nagyon klassz példákat látunk erről. És lassan zárva az előadásomat,
egy olyan ugyancsak nagyon fantasztikus közösségi összefogással megvalósult kis tanösvény születését tudom most nem mutatni nektek. Csabrendek határában volt egy teljesen szinte megközelíthetetlen felhagyott eocímészkövet feltáró felhagyott kőfejtő. Most már ez egy QR kódokkal bejárható tanösvény, és tényleg azt látjuk, ugye látjuk azt, hogy a QR kódokat hányan olvassák le, hogy ez is szépen fölkerült mondjuk, hogy a geoturisztikai térképre, de éppen most lesikerült tavaly előtt cserélnünk a Szigligeti Hamunkő tanúsványtábláit, és hát van egy olyan kezdeményezésünk is, amikor az év földtani értéke keretében nem is nyilván a földtani értéknek, hanem az adott földtani értéket a jó gazda gondosságával gondozó és szerető helyi közösségeknek adományozunk ezt a címet. Itt éppen Urkut látható, amit éppen a falunapot már a Vidlakterületen belül tartják. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmeteket, és hogyha van kérdés, akkor nagyon szívesen válaszolok.